Vagy a központi programunkon voltak 4000-en, országos szinten 50 000-en voltak a kutatók éjszakáján. Azt remélem, hogy igen, hát most még nem tudjuk, hogy hányan lesznek, de szerintem idén is lesznek legalább 50 000-en. Vannak olyan programok, amik kifejezetten gyerekeknek szólnak, itt a műjégpályán is. Ezek általában ilyen foglalkoztató, valamilyen tudományos jellegű játékok, vagy kipróbálható kísérletek, és vannak felnőtteknek szóló előadások, amik azért egy kicsit komolyabbak, illetve természetesen a felnőtteknek is vannak interaktív bemutatók, ki lehet próbálni eszközöket, meg lehet látogatni laboratóriumokat. A kiállításunk egyik célja az, hogy a különböző lámpatípusokat megismertessük az átlag emberekkel, hogy otthon a háztartásban milyen típusú lámpákat lehet használni, meg egy-két érdekességet is. Tehát ennek megfelelően vannak itt például, itt látható izzólámpáink. Ugye a hagyományos izzólámpákat azt hiszem, hogy mindannyian jól ismerjük, halogénes, és vannak berendezéseink itt most, amire itteni körülmények között nem túl precízen, de nagyságrendileg meg lehet becsülni a fogyasztásukat és a fényességüket lényegében. Két cigaretta extraktumot készít, és utána a cigaretta extraktumot rátéve a vízibolhákra, azok kipusztulnak. És ezt az extraktumot fogjuk majd felhasználni ahhoz, hogy bemutassuk, milyen káros hatásai vannak a dohányfüstnek. Ahol sokan vannak, mondjuk ott van, nagyon jó. Oké, és most ebbe bele. Próbálj. Úgy? Ügyes vagy. Puff. Hát most pörög. A dohányfüstnek is van egy ilyen hatása, hogy először kicsit feldobja őket? Feldob. Nem, mint valami drog.